Jó? Tehát ugye az imént említettem, hogy az a fő probléma, az emberek nem tudnak bánni az ellenkező nemmel. Hát miért kellene tudni bánni az ellenkező nemmel? Miért nem jó az, hogyha úgy bánok az ellenkező nemű lénnyel, tehát mondjuk én férfiként a nővel, a nő pedig a férfival, miért nem jó, ha úgy bán, mint ahogy magával bánna? Így van, pontosan ezért, mert a férfi és a nő rengeteg dologban mondhatjuk azt, hogy ellentétesen működik. Tehát mondok egy-két példát. Például ha egy nőnek gondja van, akkor azt feltétlenül ki akarja beszélni, mondjuk a párjának. Ha egy férfinak gondja van, akkor egyáltalán nem akarja kibeszélni. Egyáltalán beszélni sem akar róla. Szóval a lényeg az, hogy ez totál ellentétes. Vagy nézzük másikat, mondjuk van egy beszélgetés egy férfi meg egy nő között, és mondjuk egy olyan beszélgetés van, amiben nem teljesen értenek egyet bizonyos dolgokban, akkor a hölgy amikor beszél képes arra, hogy folyamatosan beszéljen. A férfi meg egyáltalán nem képes arra, hogy folyamatosan beszéljen. Arra képes, hogy közben neki gondolkodnia kell, hogy mit mondjon. Ez teljesen ellentétes egymással, mert a hölgy azt folyamatosan mondja, a férfinak meg folyamatosan gondolkodni kell, hogy mit mondjon. Tehát ez például egy teljesen ellentétes dolog. Akkor nézzünk még egy pár ilyen kérdést. Tehát amikor mondjuk egy férfinak gondja van, akkor nem elég, hogy nem beszél, még el is vonul. A nő egyáltalán nem ilyen, tehát attól, hogy gondja van, ő nem vonul el, sőt minél több embernek el akarja mondani, hogy mi a gondja, nem hogy elvonuljon. És mit lehet ezekkel a dolgokkal kezdeni? Ezzel az ellentétes működéssel? Hát meg kellene tanulni, hogy hogyan működik a másik nem.